emberek, oroszlánok, sasok és foglyok, agancsos szarvasok, libák, pókok és vizek lakói, néma halak, tengeri csillagok, és mindazok, amiket szemmel nem lehetett látni. Évszázadok ezdei óta egyetlen élőlényt sem hord már a hátán a föld, és ez a szegény hold hiába gyújtsa meg a mécsesét. A darvak nem ébredeznek már nagy plúgatással a réten, a cseresbogár sem zúg a hármas ligetekben. Hideg van, hideg, hideg. Üres minden, üres, üres. A közös világlélek én vagyok, és én bennem van Nagy Sándor lelke, Cézáré is, a Shakespeare is, és a Napóleoné is, az utolsó Piócáé is. Bennem az emberek tudata egyolva, az állatok ösztöneivel, és mindenre emlékszem, mindenre, és önmagamban újra átélek minden egyes életet. Egyedül vagyok. 100 évenként egyszer nyitom szóra a számat, de hangom szomorúan cseng ebben a pusztaságban, és nem is hallja senki. Halvány fények, ti sem hallatok engem. A sátán, az örök anyag atya, attól félve, hogy élet támad bennetek, minden pillanatban cserélgeti atomjaitokat, úgyhogy szüntelenül változtok ti is. Nem tudom, hol vagyok, és mi vár rám, akár az üres, mély kútba dobott rab. Csak az nem titok előttem, hogy az anyag, erők őselvével, a sátánval vívott konok és kegyetlen harcban nekem kell győznöm, azután pedig majd csodálatos összhangban egyé olvad az anyag meg a szellem, és eljön a világ szabadság országa.